Egyszer véget ér a lázas ifjúság, egyszer elmúlnak a színes éjszakák. Egyszer véget ér az álom, egyszer véget ér a nyár. Ami elmúlt, soha nem jön vissza már. Egyszer véget ér a lázas ifjúság. Szeretettel köszöntök mindenkit, aki megtisztelte jelenlétével a mai napon iskolánkat és végzős diákjainkat, szülőket, hozzátartozókat, pedagógus társaimat, diákjainkat, és nem utolsó sorban végzős diákjainkat. Fontos számunkra, közösségünk számára ez a nap, amikor útjukra bocsájtjuk iskolán legidősebb diákjait. Fontos ez a nap, amikor önálló iskolaként másodszor hagyják el falainkat végzős diákok. Fontos ez a nap, amikor ünnepre gyűltünk össze, és körülöttünk, előttünk, közöttünk ülnek az ünnepeltjeink. Itt nem a végtelen, hanem a véges az, ami föl nem fogható. Ez került a szallagaitokra tőlem. Ezek Szilágyi Domokos szavai. A földi élet múlandó, minden véges. Ezért fontos, hogy megbecsüljünk minden pillanatot, amit itt töltünk. A hétköznapokat, a sok munkát, a fáradozást, de az ünnep pillanatait is. Tudjunk ezért ma együtt ünnepelni, együtt örülni. Amikor véget ért egy szakasz életetekben, ma elballagtok, de én hiszem azt, és tudom is, hogy a szeretet ereje mindörökre ide köt titeket. Végezetül úgy szintén Szilágyi Domokos sorait szeretném tolmácsolni. Saját és meggyőződésem az, hogy pedagógus társaim gondolatai is ezek. Ezzel szeretném útjukra bocsátani nyolcadikosainkat. Boldog lehetek, hogy törődhettem veletek, mert magammal is így törődök. Viszonylag sokat tehetek, ha fölismerem bennetek. Mindazt, mi jó a Földön. És most szeretném átadni mindannyiótoknak kis ajándékomat, meg egy emléklapot is, meg egy diákszót is, amiben benne vagytok. Az utolsó diákszó, ami hozzátok kerül, és amiben úgy szerepeltek, mint hogy elballagtak tőlünk. És egy mottóval, és egy székszekfűt, jelképeszekfűt. Sorban szólítok mindenkit. Hamzói.
Anna Bella. Végezetül Erdély áldást szeretnék elmondani, és ezt mindannyiótokhoz intézném, útra valóul, legyen előtted mindig út, fújjon hátad mögül a szél, melegen süsse arcodat a nap, az eső puhán essen földjeidre, s míg újra találkozunk, hordozzon tenyerén az Isten. Szeretettel köszöntök én is mindenkit ezen a különösen szép napon, amikor az egész iskola mindenkörben van öltözve, és különösképpen mindenkörben van öltözve a szépünk is. Különös szeretettel köszöntöm a 8. osztályos tanulókat, szüleiket, nagyszüleiket, rokonaikat, meghívottjaikat, hozzátartozóikat. Hisz ők a mai napnak a főszereplői. Ezt mindannyian tudjuk, hogy búcsúzni jöttünk most össze. Búcsúzni a 4 évtől, a 8 évtől, az iskolától, egymástól, és egy kicsit az önfelett gyermekkortól is. Sokat gondolkoztam, mit lehet ilyenkor mondani. De a szó kevés, mert ilyenkor annyira kavarognak az érzések, hogy csak a szív tud beszélni. Ilyenkor múlt, jelen és jövő egy csoportba fogva kavarognak bennünk, de azt hiszem leginkább a múlt az, ami uralja gondolatainkat, hisz az az, ami még összeköt bennünket, és ez az, amitől búcsúzunk. Amikor megkérdezték tőlem, talán ő sérni fog, azt mondtam, nem tudom. Hisz valamitől mindig búcsúzunk, így mondja a költő is. De nem mindig tudatosul bennünk ez a dolog. Néha viszont igen, mint például most, amikor egy komoly korszakot zárunk le az életünkben. Úgy ők, mint mi, és a szülő, és mindenki. Ilyenkor, amikor megállunk, egy kicsit hátranézünk, és meglátjuk azokat az éveket, amelyek elteltek az életünkből, és amelyek úgy, mint voltak, soha nem fognak visszatérni. A búcsú pillanatai ezek, és mivel ez mégis egy osztályfőnök óra, úgy gondoltam, ne beszéljek csak én, hanem segítségül hívok egy immár klasszikussá vált irodalmi alkotást, amelyet pedagógusok ismernek, szülő gyerekek lehet nem annyira. Exupéry kis Herceg színű írásáról van szó, amelynek zenéjét hallhattuk most, ameddig a készülődés tartott, hisz annyira klasszikussá vált ez az írás, hogy a könyvzeneírókat is ihlette. Ki vagy? Kérdezte a kis herceg. Nagyon csinos van. Róka vagyok, mondta a róka. Gyere, játsszál vele, ajánlotta neki a kis herceg. Olyan szomorú vagyok. Nem játszhatom vele, mondott a róka. Nem vagyok
vagyok megszelídítve. Ó, bocsánat, mondotta a kis herceg. De némi gondolkodás után hozzátette. Mit jelent az, hogy megszelídítve? Figyelemmel követtétek el. Nem tudom, hogy érzitek el, hogy mi a kapcsolat. E között a mesének tűnő történet között és közöttünk. Miért jött a kis herceg a földre? Mit keresett? Barátokat. Barátokat keresett. Ti mit kerestetek, amikor először beléptetek az iskola kapuján? Barátokat kerestetek. Arról nem mesélt a kis hercegnek, hogy hogy kell ezt csinálni, hisz ő sem akart erre időt szakítani, mint ahogy ti sem. Sörgős volt neki, sok minden más, de ezt gyorsan akarta elrendezni. A kis herceg viszont itt mondott neki, mi szükséges ahhoz, hogy barátokat szerez. Hogy ott ül Tori, és ott ül Norbi, és mindegyik pad emlékeztetni fog valakire. És amikor látok egy hosszú cokros lányt, akkor tudom, hogy ilyen volt Afrodita, és amikor látok egy kiszervoló fiúskát, akkor tudom, hogy ilyen volt Manu, és amikor látok egy huncut kis srácot, akkor tudom, hogy ilyen volt Mojszervi, és ezt lehetünk, hogy minden, ami körülöttünk lesz, egymásra fog emlékeztetni minket. Nos, a bocsó nem csak a ti kis szívetekben van benne, benne van a miénkben is. Hiszen, hogy nektek eltelt az életetekben 8 év, a miénkben is ugyanúgy eltelt. Ajándékban valami egészen egyszerű dolgot fogok adni nektek. Egy szeretett CD-t, majd meglátjátok, mit tartalmaz. Szeretetről szóló idézeteket, nagy embereknek a gondolatai. Jó vagy rossz napokban, amikor magányosnak érzitek magatokat. Talán, hogy előveszitek, és bátorítást kaptok a szép szavakból. Külön mindegyik ödöknek át fogok most adni egy ilyen CD-t. Egy idézettel együtt, amely személyre szóló, és amelyet fel fogok olvasni, amikor te kijöttök. Kutyumra engedjük most a következő tanulókat. Bobby Oliver rendes, komoly fiú volt a 4 év alatt. Nem okozott semmilyen különösebb problémát. Örülök, hogy megismertettem. Örülök, hogy együtt lehetünk. Örülök, hogy átadottunk valami utamunkból, és kívánom neki, hogy sikere legyen az életben, és találjam az, amire a szíve vár. Az idézet pedig a következő. A szeretet az a kulcs, amely idővel egyetlen zár sem tud ellenállni. De türelem nélkül ez is könnyen beletörhet a zárba. Kívánom neked, hogy mindig legyen türelmet mindenhez, amihez szükséges. Népsor szerint a következő Dávid Alexandra Naomi. Festeni sem lehet szebbet, elképzelni sem lehet jobbat, sem komolyabbat, sem aranyosabbat. Úgyhogy egy különös érték az életemben, hogy megismerhettem őt, és kívánom neki, hogy maradjon mindig ugyanilyen. Az idézet a következő. A szeretet a végső valóság. Az egyetlen. A minden. A szeretet érzése Isten megtapasztalása. Következő Dávid Júlia. Hát ugye tudjuk, hogy Iker testvére Szandinak viselkedésben is Iker testvére, jómódorban is Iker testvére, tanulásban is Iker testvére, és minden jó, ami megtalálható Szandiban, megtalálható Júliában is, és biztos még sok más minden, amit nem tudtunk felfedezni, mert kevés volt ez a 4 év. Jó lenne, ha még folytatódna, mert
a kincsen belül keres, lehet, hogy nem találok meg mindent. Én mindenképpen gratulálok neked, és sok szerencsét kívánok ehhez az élethez. Az idézet pedig a következő. Mert Isten szeretett. Így mondta anyám. Isten nem más, mint szeretett. Minden, ami szeretett, az Isten. Vasad. Gábor Norbert. Szép, okos, intelligens, udvarias, én nem tudom, mit lehet még róla mondani. Kívánom, hogy ugyanilyen társra találja, milyen te vagy. Hát ez azért szükséges, és sok sikert. Az idézet, amit neked ajánlok, a következő. A szeretet a legnagyobb boldogság, amit az ember elérhet. Mert csak a szeretet által tudhatja meg azt, hogy több önmagának, és hogy egy a mindenséggel. A jelenet meg kell olvasni Dávidnak. Fülöp Marti, az osztály legpajkosabb tagja. Akivel legtöbb harcot folytattam, ez alatt a néhány év alatt, nem volt még, ugye? De aki viszont mindig közel tudott férkőzni hozzám, mert akármilyen csintemést is csinált a végén, tanárnő, ugye nem haragszik, tanárnő így és tanárnő, csak tanárnőnek már vége volt, és minden meg volt oldulva. Kívánom neked, hogy elérj az életben minden szépet is jó, egy kicsit fogd vissza az indulatokat, és adj helyet annak, ami még ott rejtőzik bennem, mert nagyon sok minden van ott. Én mindenképpen gratulálok neked, és örülök, hogy együtt lehetünk. A részlet a következő. Megkérdezem, hogy az, ami minden embernek, átítani a világot az igaz szeretet energiájával. Hamza, Obitu, Obitu. Az egyik szirma az én rózsámnak. Az egyik legillatosabb szirma az én rózsámnak. Kevés, ennyire lelki gyermek létezik, mint amilyen ő. Akinek ennyire mélyek és tiszták az érzései. Nagyon jó lenne, ha mások is példát vennének róla ebben az abszolút eldurult világban, amikor már szégyen sírni, amikor már szégyen szeretni, amikor már szégyen jónak lenni. Oli még mindig tudja, hogy mik ezek. És a száj mindig azt szólja, ami a szívben van. És a szemben mindig az ragyog, ami a szívben van. És én innen tudom, hogy mi van az ő szívében. Nagyon-nagyon sok boldogságot kívánok neked, és minden álmod beteljesül is. A virágot a napfény fejleszti ki, az emberi lelket pedig a szeretet. Horváth Aphrodita. Szép. Elegáns, itt, fiatal, mit lehet még mondani? Kedves, nem okozott soha különösebb problémát. Tanulás nagyobb mehetett volna egy kicsit jobban is, de ma ünnepnap van. És ma nem beszélünk tanulásról. Ma csak jó dolgokról beszélünk, és abból volt rengeteg. És örülök, hogy megismerhettem a Aphroditát. És neki is nagyon sok örömet és boldogságot kívánok. A motto pedig a következő. A szeretet az a folyamat, amelynek során visszavezetnek önmagadhoz. Hát van, hiszen itt. Kis
Anna Bella Gyöngyi. Kedves, mosolygós, félénk, szégyellős, de annak ellenére nagyon ügyeske, nagyon udvarias, előzékeny, mindig lehet rá számítani, örülök, hogy együtt lehetünk. Nagyon sok sikert kívánok neked is a továbbiakban. A szeretet az a különleges dolog, amit minél jobban átélsz, minél több embernek adsz belőle, minél több felé és intenzívebben árasztod, annál több lesz belőle neked is. Moise Adi. Szép. Ügyes. Szavatartó. Segítőkész. Udvarias. Legalábbis vele mindig az. Nekem csak jó emlékeim üzőnek Ádihoz. Mivel mi tanulással van nem beszélnem. A többi minden. De az sem volt annyira rossz, hogy ne beszélhetnénk róla, csak hogy ez a jövő héten történik. Az idézet a következő. A szeretet az egyetlen módja annak, hogy egy másik ember személyiségének legbensőbb magját megértsük. Viktor Emilka. Sok boldogságot. Novák Brigitta. Milyen jelző van a miénk, amit még nem használtam? Mosolygós. Mosolygós. Néha hiányzott az iskolából, de annak oka volt. Annak oka volt. Egyébként mindig komoly, mindig aranyos, mindig lehetett rá számítani, mindenben segítőkész. Örülök, hogy megismertem. És neki is egy nagyon szép idézetet adok ajándékba, hogy belejezze a batyujába. Viszont, amilyen mértékben növekszik benned a szeretet, olyan mértékben növekszik szépsége, mert a szeretet a lélek szépsége. Szent Ágoston. Ne arra nézzek. Arra, te arra nézzek. Zsoltot később kaptam, nem elejétől, mint Martit is különben vagy Ádit. De ez a három év, vagy mennyi, amennyit együtt töltöttünk, ez kitett négyet. Ez kitett négyet. Jó volt a közreműködésünk. Soha nem kértettem olyan, hogy ő ne csinálja meg. Már hamarabb, mint ahogy kigondoltam volna. És örülök, hogy ez az osztály az enyém volt. Kimondottan örülök, mert ez az osztály bizonyíték annak, hogy nem a tanulás az egyetlen érték ebben az életben. És nem a tudás az egyetlen érték ebben az életben. Hanem éppen a szeretet. Abból pedig annyi volt ebben az osztályban, hogy hiány soha nem éreztem. Zsolt részéről színű. Orvosság a szeretet minden gondolat ellen, amely lelkedet megzavarná. Hihozhatat lesz. Sánta Bobi. Tessék csak ránézni, mennyire igazi, naív, tiszta lelkű gyermek. Csak rá kell nézni, és látszik rajta, hogy mennyire igazi gyermek. Igazi gyermek. Nagyon örülök, hogy megismertem. Soha nem volt vele se gond, se probléma.
Ha én kiabáltam, és ő csak mosolygott, ha én biztos is voltam, ő elnézte nekem, és aztán így érdekeltünk. Sok boldogságot kívánok neked. A motto pedig a következő. Mindig az győz, aki szeret, nem az, aki többet tud. Sánta Letícia. Nagyon ügyes. Még a matekot is fújja. Nem, mint az eddigiek nem fújták volna, mindenki fújja. Vagy fújról, vagy a füzetből, de fújja. De ő igazán tudja. Tudja. Helyes kislány, helyes. Most ugye kicsit felnőtt, és kezd ugye, mint a kis sercegni. A gyermekkorból belekandikálni ugye a felnőttek világába, hogy vajon mit is lehetne onnan kipróbálni. De egyébként csak jót mondhatok rá. Csak jót. Egyik gyöngyszeme volt az osztályra. Mindegyik az volt, de ő volt az egyik. Az idézet pedig a következő. Kiben szeretet vagyok, abban Isten vagyok, mert ő a szeretet legtöbbször. Sánta Paula. Paulácska, tessék megnézni, mennyire fotogén, mennyire szép, mennyire aranyos, mennyire bájos. Ilyen az osztályban is. Ilyen az osztályban is. Mindig mosolyog, hatkős vagyok, mindegy. De a képleteket fújja, és mindenből elvégezte ő a maga dolgát. Lassan, de biztosan. Örülök, hogy megismerhetjük egymást. Nem örülsz-e neki, de az idézet pedig a következő. A szeretet nem egy személy kizárólagos szeretete, hanem olyan lelki állapot, amelyben készek vagyunk minden szeretni. Az az állapot, amelyben egyedül ismerhetjük föl lelkünk Isten jelenetét. Lev Tolsztoj. Végül, de nem utolsó sorban, Vardomán meg. Rámondtam, hogy milyen jó lenne, ha több lenne ilyen az osztályban. Azt is mondtam, én szívesen hazavinnélek téged, hogy nekem otthon is legyenek ilyen. Ő volt az, akire mindig lehetett számítani. Mindig lehetett számítani mindenre. Ha nem volt meg a diák szó, az ő mappájában ott volt. Ha nem volt szkocsó, már pedig én olyan vagyok, hogy általában is semmi, neki az is volt. Ha nem volt radírom, neki az is volt. És ha nem volt hangulatom, neki az is volt. Úgyhogy nagyon örülök, hogy megismertük egymást. Részemről a szerencse. A motto pedig a következő. Szeretni azt jelenti, hogy egy részt adsz magadból. Fizetséget nem kérve, és feltételek nélkül. Adam Jackson. Nos, hát ezek voltak ők. És most már, hogy be is zárjuk valahogy ezt az osztályfőnöki órát, még hátra van egy idézet, amit mindenkinek egyaránt szánok, nekik is, és azoknak is, amik a teremben találhatók, kicsik, nagyok, ifjak, öregebbek, mindenkinek. Az idézet Hiosz-Hatiosztól származik. A kincset belül keresd. Amit szemed lát, a világ ezernyi csodája. Belsődbe engedve te adsz valódi életet számára. Ezt üzenjük neki, neked és mindenkinek. Kincs az élet, melynek legnagyobb kincse a szeretet. Köszönjük szépen a figyelmet!